Ciao mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban, és most arról készítenék egy videót, hogy van egy elemző, a Steve, akit követek, nagyon szuper, 20 éve van a szakmában, 4 éve kriptózik, és most a bitcoin chartjáról az összeomlásokat vesézi ki, és ő már, ami nekem tetszik, azért előre jelezte januárban az összeomlást, amikor még mindenki úgy gondolta, hogy jön az 5. hullám, hogy még mindig megyünk felfelé, de nem, még mindenkit arra figyelmeztetett, hogy nem így lesz, hanem lefelé megyünk. És ezért bennem bizalmat ébresztek, már akkor azóta követtem a fickót, és vissza lehet nézni a videóit, hogy nagyon szuperul azt kielemezte. És most az összefoglalóját a mostani piaci kialakult helyzetről szeretném lefordítani, meg kiegészítgetni. Ha van egy szabad fél órát, és érdekel a téma, akkor szerintem tarts velem, és akkor nézzük, hogy mit mutat Steve. Bitcoin is getting ready to surprise everybody yet again. And I need you to be well aware so you can make sound decisions starting right now. Bitcoin has crashed all the way down to 25,000. There's a lot of chatter that's starting to come into the crypto space that the worst is over. However, the facts in the charts are saying... Tehát a bitcoin életében nagyon sok összeomlás volt már, és sokan úgy gondolják, hogy az összeomlás már megtörtént. De nem. Az összeomlás csak most fog még következni. The worst has yet to come, but the question is when. És ennek a kérdés, hogy ez mikor fog eljönni, ez a kulcskérdés. That's what we're going to cover right here in today's video. We have a lot to get to, a lot of charts to get to, and I want to start with, we're going to cover the NVT HV changing to white, critical move. Hát ebben a videóban szépen el fogja magyarázni különböző grafikonok segítségével, hogy miről van szó, és ez az NVT HV grafikon segítségével még pluszban kiegészíti az egészet. What does it mean? We're going to cover this critical level right here, that if Bitcoin breaks, it's going to get a lot worse. We're also going to cover the most accurate chart since 2014. This chart has helped 2014-től ez a legpontosabb chart, amit tud mutatni. us predict the mega crash of 2018. We've been calling for the mega crash of 2022 and preparing for it right here on this channel for a few months. This chart is the key to what Bitcoin is going to do next. And we're going to... Tehát a 2014-es, 18-as és a mostani 2022-es összeomlás tökéletesen mutatja a chart. Cover it right here in today's video. We're also going to cover the... És ebben a videóban ezt teljesen ki fogja vesézni, hogy megértsétek. 3-day death cross, which just literally happened. And Akkor van ez a 3 napos death cross, illetve a 3 napos charton ez a halálkereszt, amikor az 50-es a 200-as mozgó átlagot itt átszúrja. És akkor jön ez a puff, ez a hatalmas nagy beszakadás, erről is lesz szó részletesen a videóban. And there's some secrets in the charts when you dive deep as to what this next move is going to be, and it may be a little bit surprising. És mi lesz a következő mozgás, ami valószínű, hogy meg fog lepni mindenkit. Towards the end of the video, I'm going to tell you some good news, because there are some facts in the charts with something that's very critical, that's very time sensitive to right now, that you're probably going to be surprised that I'm going to share with you. I wonder... A videó végén nem csak rosszat, hanem jót is fog mondani, ami valószínűleg meg fog lepni mindenkit. if you know what it is, but we're going to cover it in detail right here in today's video. If you're new here, my name... És ebben a videóban szépen ki fogja részletezni az egészet. Most pedig bemutatkozik. is Steve. I started in the stock market 20 years ago, a little over 20 years ago when I was just 16 years old. A stock marketben van 20 éve, ami a rendes tőzsde, és 16 éves volt. I made every mistake in the book, literally. And over the past 20 years, I figured out how to dominate this game. 16 éves korától van benne ebben a tőzsdei piacban, és gyakorlatilag minden hibát elkövetett, amit lehet. And I share that knowledge with you right here on this channel. I started... És megtanulta azt, hogy hogyan kell gyakorlatilag uralni ezt a játékot,
hogy átvedd az irányítást. Covering crypto back in 2017, and this channel is really devoted to helping you use your crypto to get closer to your financial. 2017-ben kezdte el a kriptót, és azért csinálja a csatornát, hogy hozzásegítsen téged ahhoz, hogy minél jobban tudjál a kriptóban elérni a pénzügyi szabadságot. Freedom. Hit that subscribe button right now. I want to start. Iratkozz fel most azonnal. With this chart, and I want to say to the community, thank you for supporting me. Since January, our videos have been very bearish because Köszönöm a közösségnek azt a támogatást, hogy a januári videóim óta nagyon medvés, miközben nagyon sokan facts in the charts have been bearish. We've been calling for a mega crash for the past 6 or 8 weeks. Amikor ő már januárban előre jelezte, hogy jön ez a hatalmas összeomlás, onnantól számolva 6-8-7 múlva körülbelül. And preparing everybody for that, there's been a lot of hate from the herd. És mindenkit felkészített arra, hogy valahogy ezt kezeljék, hogy összeomlás jön, és ez nagyon sok mindenkiben gyűlöletet váltott ki. But you, the community, has been supporting me, and now that we're in the midst of the mega crash, people are now really paying attention. So De a közösség nagyon sokat segített neki, hogy ezt átvészeljék, és végül is szerintem neki jött be a jóslata. Thank you to the community. Now, pay attention to this chart. This chart has. Na nézzük meg akkor a chartot, és akkor most jön az elemzés, ami fontos. Been fascinatingly accurate since 2014, and we're on a precise 2014-től tökéletesen pontos ez a chart. 4-year cycle here. Every 4 years. A 4 éves ciklusokat tökéletesen mutatja, és le tudod követni benne. Bitcoin does exactly the same as it did in the other 4-year cycles. Tehát most, amit a Bitcoin csinál, az teljesen megfelel annak, mint az ezelőtti 4 éves ciklus, meg az azelőtti 4 éves ciklusban csinált a Bitcoin. Ugyanazt csinálja most is. For example, back in January when we crossed below here in the stochastic RSI. By the way, this chart is going to tell us what's happening next, how bad it's going to get, and when it's going to end. So pay attention because this. Tehát ez a stochastic, amit mondott ez a chart, tökéletesen mutatja, hogy mi történt, mi történik, és mi fog történni. These kind of charts will help you remain level-headed because it's very emotional. During this mega crash, there's a lot of people that lost a lot of money. However, this is a buyer's market. This is not a seller's market. Nem szabad az érzelmekre hallgatni, mert azok átverhetnek. Ez most nem egy eladási piac, ez most egy vásárlási piac. If you close your eyes and buy now, 3 years from now, you will look like a superhero. Tehát ha most nem nézed a chartot, hanem csak vásárolsz, nem foglalkozol vele, hogy lefelé megy, akkor 3 év múlva te szupersztár leszel. Not financial advice, but let's dig deep into this chart because természetesen ez nem pénzügyi tanácsadás, csak nézzük mélyebben a chartot, és akkor megértjük, hogy miről van szó. This has all of the answers. Now, back in Mert a chart mindent megválaszol. January, we dipped below here on the monthly stochastic RSI. The stochastic RSI is simply our momentum. So our momentum was at a landslide, flying down like a. Ha visszamegyünk januártól, ez a stochastic RSI, ez megy lefelé folyamatosan, csúszik, mint egy lejtőn lefelé. Rocket ship coming to land back to Earth. Mint egy rakéta, úgy megy lefele a Földön. Mint ahogy jön lefele a rakéta. Earth so fast, it's only happened 2 other times in the entire 12-year history of Bitcoin, where our momentum was that low, right? So ugyanúgy, mint ahogy 12 éve, a ciklusok ugyanúgy folyamatosan 4 évente, ugyanúgy megy le ez a stochastic RSI januártól. Put out major warning signs in January for dipping below this level. However, we said the past time that this happened in 2018 when we dipped below, we actually had a 48% rally where the market. Tehát ugyanúgy 2014-ben is ment lefelé, 2018-ban, és akkor ilyenkor mindig van egy felfelé emelkedő, úgymond rally, ami
gyakorlatilag megfelel ennek a dead cat bounce-nak, amikor nagyon nagy az esés, akkor utána mindig jön valamelyik is emelkedés. Market was like, hey, let's play with everybody's emotions. We just have the lowest momentum in the history of Bitcoin, and we had a 48% rally to get everybody very, very excited. And then the mega crash happened. The same thing happened 4 years earlier in 2014. We dipped below here, meaning our momentum was incredibly low. We had a 50% rally, and then followed by a Tehát 2018-ban, amikor megvolt ez a hatalmas esés, akkor utána mindig jött egy relief rally, ami egy visszapattanás, magyarul egy rövid távú emelkedés, ami 2018-ban 48%-os volt. 2014-ben 50%-os volt, és most 2022-ben 47%-os emelkedés volt. devastating mega crash, okay? És amit utána mindig egy hatalmas összeomlás követett. So here we are in 2022, exactly 4 years later. Look, 2014, 4 years later. 2018 did the same thing. 4 years later. 2022, here we were. We had this dip below here. And in January, we got everybody together and we said, look, Bitcoin is going to have a false rally that gets everybody. Ugyanazt mondja, hogy mind a háromszor hatalmas esés volt, utána volt egy emelkedés, most nálunk itt januárban megint volt egy hatalmas esés, és utána volt egy fals emelkedés, egy 47%-os. Everybody really excited. It should be around 40 to 50%, maybe even 30%, but it's going to be a rally that gets everybody really excited, but it's going to be a fake. És amikor ugye januárban elkezdett emelkedni az árfolyam, ezt a 30-40%-ot, mindenki meg volt őrülve, hogy újra megyünk fel, de ő már akkor mondta, hogy ez egy fake kitörés, ez egy hamis emelkedés. Rally. So we prepared for it on this channel. It ended up being 47%, which is a little bit scary because it was 50% back in 2014, it was 48% in 2018, and it was 47% in 2022. 2022-ben 47%, 48%, 50%. Tehát gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy 4 évente ugyanazt csinálja a Bitcoin. Precisely accurate. So we had that rally. We got up to 48,000 after this 47% rally. And then we called for the mega crash because we look left, we look at the facts and the charts, and that's what it was. Everybody was really excited at 48K. They were really excited. Except 48 000-ig, amikor megvolt most a januári rally, mindenki meg volt őrülve. És akkor kivéve our channel, we kept having bearish. Kivéve az ő csatornáját, mert ő azt mondta, hogy ez egy fake kitörés, és nem felfelé fogunk menni emberek, hanem lefelé. Video after bearish video, and a lot of the herd kept commenting, Steve, you're an idiot, you don't know what you're talking about, but we just covered. És szegényt elhordták a csatornáján minden idiótának, meg őrültnek, hogy azt mondta, hogy lefelé fogunk menni. The facts and the charts. We don't try to predict the future or have some crystal ball. I look at the charts, I read them to you like a book based on all of my experience. Neki nincs jövőbe látó képessége, sem kristálygömbje, de úgy olvassa a chartot, mint egy könyvet, és a tapasztalatai alapján ezt mondja el. That's what we do on this channel. Our channel really covers these big, huge moves. That's where you're either going to make all of your money or lose all of your money. That's probably what. Tehát a chart mindig elmondja, mint egy nyitott könyv, hogy mi fog történni, látszik benne. És itt eldöntheted, hogy pénzt fogsz keresni, vagy pénzt fogsz bukni az egészen. Te rajtad áll. Why you just subscribe. You don't want to miss these big moves. So what happened was. Tehát ha ezekről a nagy mozgásokról nem akarsz lemaradni, akkor iratkozz fel. We got up to this 48K and we said, okay, now it's the mega crash. We had this big rally. Everybody is really excited. And we also used the 3-day death cross because we rallied right up to this green line. Just exactly as we said would happen on our channel. We came from this red line back to this green line. Why? Because we look left. We did it the same thing in 2018. So we covered the 3-day death cross back in 2018 when no. Erről a halálkeresztről beszélt már ugye januárban is, hogy el fog jönni, és ugyanez 2018-ban is most mutatja, ami történt. Nobody wanted to listen to us. And the same thing happened. People got really excited. They thought
Most ugyanezt mutatja, hogy itt ez a pont, ez annyi, mint az előzőnél megfelelt a 48-nál, itt 2018-ban is, mikor itt volt egy emelkedés, de nem tudta átszúrni ezt az 50-es mozgót, utána jött a visszaesés, és utána jött a halálkereszt. We were going back to the moon. Our channel kept calling for this 3-day death cross with a major crash down. So we all know how this played out. Now, here we are in 2022 at 48K. Itt 48 000-nél itt volt a vízválasztó, hogyha ezt nem tudtuk áttörni, akkor utána megyünk lefele, és utána jön a halálkereszt, amikor látjuk, hogy mi történt. Said, okay, this is the mega crash, it's coming. So here we are. We crashed all the way down to 25,000. Now everybody is saying, hey, the worst is over. This is it. We saw the bottom. But amikor beszakadtunk és lementünk 25 000-ig, akkor mindenki azt mondta, hogy eljött a legrosszabb, megtaláltuk az aljat, és megyünk felfelé. De csak óvatosan. The facts are not quite lining up that way. And that's what we want to dig into further in this video. And let's start with this chart here. We just changed to white on the end. Na, nézzük ezt a másik chartot, ami indikátorral mutatja, hogy mi is fog történni. VTHV. Anytime we change to white in the past, we've fallen by a large amount, and we fall even further the longer we remain white, right? You can look no further than right here. We were back up at about 61. Amikor az indikátor mindig fehérre változik, akkor hatalmas esés jön. 1,000, we changed to white, we crashed down to 28. Amikor az indikátorunk itt fehérre változott, 61 000-nél, utána beestünk 28 000-re. Okay, and when we have just a short-term white here, we crashed from up here, which was 44,000, down to 32,000. Januárban ugyanezt történt, 44-ről 32-re megzuhantunk. So if we remain white longer, we go down further. It's really that simple. And our momentum on the weekly is still heading down. But here's where the key is. And this was a telltale sign of when the next leg down will be, because it's going to be a rather large leg if we break this level here. Now, on our channel, a lot of people talk about 30,000. Azt mondta, hogy ez az emelkedés, ez sokkal mélyebb is lehet, hogyha beszakítjuk ezt a 28 000, 29 000-es tartót, vagy 30 000. 29-30 000-es tartót beszakítjuk, akkor még ettől is sokkal jobban mehetünk lefelé. We kept talking about 29,000. 29,000 has always been that key level. Now, we haven't breached it yet. A 29 000-es támasz az mindig egy kulcs támasz volt eddig az elmúlt egy év alatt, másfél év alatt. All right, meaning a close on the weekly below. We've wicked below, great, but it was bought up. All right, there was some whales that came in that. Most, hogy beszakadtunk alá, a bánák ezt felvásárolták azonnal, és visszamentünk felé. De stepped in and bought these dips because they know in 3 years from now they will look like an absolute superhero, right? Viszont itt, aki vásárol ezekben a beszakadásokban, az biztos, hogy 3 év után a superstar lesz. So this was bought up quickly, great, but it's still likely we're going to break this level. And it's highly likely when we break this level, it's going to be a very swift and powerful crash down, okay? Ha beszakítsuk, akkor az ott egy nagyon gyors és nagyon erős törés lesz. We have a lot of market structure at this level, and once it breaks. Tehát ennél a 30 000-nél itt látjuk, hogy nagyon sok piaci struktúránk van, gyakorlatilag ugye itt, ha visszanézzük, itt is látszik a tavaly januárban, akkor utána volt itt a tavaly május, június, július körül, akkor is volt, és utána most is van támaszó. De we just don't have a lot of market structure. These are just the facts. I know. És akkor azt mondja, az a baj, hogyha itt leszakadunk, akkor a múltban nincsen semmilyen piaci támaszunk, ami ezt meg tudná fogni. És ez a nagy gond. Supposed to come on here and pump you up that Bitcoin's going back to the moon, that all-time highs are in the next couple months, but it's just not the case. This is a market cycle, and I'm here to stand with you during this market cycle to help you remain level-headed. Tehát az, hogy most beszakadtunk 29, illetve 26-ig, és most felmentünk,
Ez nem azt jelenti, hogy menni fogunk fel, nem, itt ciklus van, és ezt kell megérteni, hogy hogyan működik. It's a roller coaster ride, but once you see the bigger picture, you're going to get pretty excited about this market cycle right here because it's going to literally present the best buying opportunity of your whole life. Tehát a ciklusból azt lehet kiolvasni, hogy most ebben az állapotban a lehetséges legjobb vásárlási lehetőséged van az egész életed folyamán, ami eddig adódott. These are the kind of opportunities that can really shift your momentum onto a new path, right? So this 30K level, we have not closed below. And again, just look, even you who doesn't have a ton of experience, maybe you have a few years of experience, you can see we've got a lot of market structure here. What does market structure mean? It means it's a major level that's holding us up, right? Itt, amikor lementünk 30-ig, akkor utána, ha nincs sok tapasztalatod, és nem is vagy régen a piacon, akkor is látod, hogy ez egy nagyon-nagyon erős szint. It's a major support here. And you can see it. Once we break that, we do not have a lot of market structure to hold us up. Igen, erről már volt, tehát lejjebb nincsen semmilyen támaszunk. Literally, it's going to be a free fall, okay? Ott, ha itt beszakadunk, akkor gyakorlatilag szabad esés lesz. So that's the key level that we're watching, that 29K and a close below. We close our next candle in 6 days right now, but again, here we are above this level. So we're going to pay close attention to this level as we move forward. That will be the key going forward. Now let's get to our 3-day death cross, which literally just happened. Now, most erről a 3 napos csárton, erről az összeomlásról fog beszélni, hogy mi is történik. Here's where it gets very interesting because we've only had 2 others in the history of Bitcoin. Now I know the 3-day death cross is getting more coverage now. Ez a harmadik halálkereszt a Bitcoin történetében. Eddig a 12 év alatt mindössze 2 alkalommal volt ilyen korábban. But we were literally the first people to cover it back in 2018. Nobody was talking about the 3-day death cross, and we got a lot of 2018-ban senki nem beszélt erről a halálkeresztről. Nem is tudta, nem is foglalkoztak vele az emberek. hate when we covered it in 2018, and then after it happened, people were like, holy crap, this Steve guy knows what he's talking about. Then they És amikor 2018-ban ő már beszélt erről a halálkeresztről, és utána mi történt? Hey Steve, te előre megmondtad. started to really pay attention. So here's where we are in 2018. This is really interesting. After we had this, like directly as we had this crash, Bitcoin's price was, just about 21% below this level. Okay. Tehát amikor megjött a halálkereszt, azonnal 21%-ot csökkent a Bitcoin ára 18-ban. Okay, so as we had this cross, where the green line crosses below the red line, we were about 21% below that line. Now we have to look at the only other 3-day death cross in the history to ask ourselves, where were we in price when we had this? Because literally, as we speak, we've just had this cross. Now let's take a measured move of where we were back then, roughly about the same, 20-something% below, meaning A 2014-es volt a legelső halálkereszt a Bitcoin történetében, és akkor ugyanúgy 20%-os esés volt azonnal. price action was 20-something% below this cross. Now, why is that important? Because we want to understand where we are now, because it Ez azért fontos, hogy megértsük a mostani történést. looks like we're in no man's land. It looks like we're so far below that we're in deep trouble, that we're doing something Sokkal lejjebb vagyunk, és egy mély csapdába látszik az árfolyam. really different than the last two. Keep in mind, we've only had 2 other És most teljesen más a minta, mint az előző kettőnek a beesése. 3-day death crosses in the 12-year history of Bitcoin. So as we just had this cross, where are we in price? Oh, we're right on schedule. It's clockwork. It's like clockwork. Okay? We started covering this Mint egy óramű. Ugyanúgy jött a halálkereszt, mint egy óramű, 26%. death cross months ago, right? So price action, right on schedule.
Now, Tehát mint ahogy eljött a menetrend, az ár ugyanúgy lement 20 akárhány százalékot, mint a múltban 4-szer. your question is, well, Vagyis a múltban 2-szer. what happens next? Well, if I'm being honest and no BS and straight to the point, it's going to get worse. It will get worse from here. Now, És itt ami jön lényeg, hogy mi fog történni. Ő abszolút nem bullish, és azt mondja, hogy ettől még sokkal rosszabb fog történni, ő szerinte. will we have some relief rallies where we could rally up in price and everybody gets excited again and then we go down further? Yes. Nothing goes straight up and nothing goes straight down. The big picture trend is very bearish. We've been covering it for many, many months, and Várható egy kisebb emelkedés, viszont a teljes csárt az hónapok óta folyamatosan egy lefelé ívelő medvecsárt. here's where it's going to get interesting. And by the way, these major moves you can't miss. If you're watching this channel for the first time and you're like, oh my God, I just found this channel. I wish I knew that a mega crash was coming. Hit that subscribe button right now because we cover these major moves. It's not to say, oh my God, we're going to be right. Most megint azt mondja, hogy ha te nézed a csatornát, és akkor ő előre megmondta ezt a mega crasht, akkor iratkozz fel hozzá. Every time and we have some crystal ball and we know the future. That's completely irrelevant. I read the Nem tudja ő se a jövőt, nincs kristály gömbje, teljesen irreleváns, ő csak olvas a chartból. charts to you like a book. No Mint egy könyvből úgy olvas. BS. I don't try to fluff it up. I don't try to tell you that we're going to keep going to the moon and creating all-time highs and just fill your mind with hope. No, you can't. Nem, ő nem tölti a fejedet reménységgel, nem tölt semmilyen képzelettel, hanem csak egyszerűen azt mondja, ami látszik. Come to this channel because it's no BS. It's straight to the point, and we talk about the biggest moves in Bitcoin, and that's exactly what we do. That's why you hit the subscribe button. So, what is this saying? Hát ő csak a legnagyobb mozgásokról beszél itt a Bitcoin életében, ami nagyon fontos. Well, if we look at the past two, right? We had this cross. Price action was roughly 20-something% below this cross, and then we fell even further. Okay? Tehát ami fontos, ha visszamegyünk az időbe 2018-ban, megjött az összeomlás, és utána mi lett? Hát még rosszabb lesz. Még rosszabb lett. Amikor lecsökkentünk itt azon a 20%-ot, utána további esés történt. Okay? Not at that moment, but over the next handful of weeks, we fell much further. Okay? Tehát nem rögtön, utána volt egy kis oldalazás, de továbbra is ment lefelé az árfolyam. In 2014, same thing, right? 2014 ugyanaz. We had this cross, we were 20-something% below in price, and people were like, hey, we're going to go back to the moon. No, we weren't finished yet. We fell much further. 2014 ugyanaz, amikor leesett az árfolyam 20%-ot, akkor utána az emberek gondolták, megyünk fel? Nem megyünk fel. Sokkal rosszabb lett, és még lejjebb ment az árfolyam. That day, not the day after, but over the course of time, we fell much further over the coming weeks to months. So one can only say that the facts in the charts are pretty heavily pointed towards the worst has yet to come. That Tehát a legrosszabb még nem jött el. we have not bottomed yet. Now Még nincs meg az aljunk, ez a lényeg, hogy innen még lehet egy kisebb emelkedés, egy rövid távú, de még nincs meg az aljunk, ettől még lejjebb fogunk menni. let's take a little bit of a deeper look, because what could happen, Bitcoin could very well rally up to this 40K level. We said that was our new ceiling. We said that was our new ceiling when we broke it back here on April 22nd. Why? Because for the entire calendar year, that was our support. And when you break support, that's our resistance. So Tehát 48 000 a következő, úgymond ellenállási zónánk nagyobb, mert eddig itt mindig pattant az árfolyam róla, eddig támasz volt, de most az nekünk ellenállás lett. literally, we cannot get excited unless Bitcoin closes above 40. If you wake up next week and we're up at 35, 36 and everybody's starting to be bullish again, don't. Tehát, ha bármikor felkelsz holnap reggel, és azt látod a charton, hogy 35 000-nél, 36 000-nél vagyunk,
akkor ne gondold azt, hogy újra bullish a piaci helyzet, mert nem. Listen to them. We literally cannot be excited at all unless Bitcoin closes above 40K with a body of a candle. És itt a lényeg. Addig nem vagyunk bikásak, amíg a bitcoin nem zár $40,000 felett egy teljes heti gyertyát. Amíg ezt nem csinálja meg, addig nem beszélhetünk újra bika piacról. Anything less is just noise. And just Tehát addig az csak hang, felhajtás, semmi, az komolytalan emelkedés, ilyen kisebb rally, de a teljes kép az továbbra is lefelé. ignore all the noise and focus on these bigger picture moves. Now, let's look at... Tehát az a lényeg, hogy ne a kis mozgásokat nézzed, hanem törekedjél messzebbről nézni a csártot, nagyobb idősíkon, és akkor meglátod, hogy hiába az emelkedés a kisebb, akkor is még a nagyobb idősík azt mutatja, hogy még továbbra is lefelé fogunk menni. some further evidence in the charts. We covered on this channel our bear flag, right? Our bear flag... Most ezt a mintát medvezászlónak tartja, ami volt itt nekünk ugye januártól durván májusig, amikor ebbe a sávba oldalazgattunk a heti charton. Was fallen from this 69K all the way down to this 32K, and then we started in this pattern. And it was a... Tehát amikor 69-ről leszakadtunk ugye 32-re, akkor kezdtünk ebben a csatornában mozogni, és akkor ezt a gyönyörű medvezászló mintát rajzolta az árfolyam. Beautiful chart pattern. Right from the top to the bottom, back to the top to the bottom, back to the top to the bottom. And then we breached it with this candle on April 25th, which we covered right here on this channel. Tehát föl, le, és április 25-én, leszakítottuk az alját. And we said, look, this is a bear flag. These break to the downside the high majority of the time. Does that mean 100% of the time they break to the downside? No. The high majority of the time, they break to the downside. Tehát ez a medvezászló, ez egy medvés minta, ami azt jelenti, hogy nagyon nagy eséllyel ezt lefelé fogja beszakítani az árfolyam, de ez nem mindig így történik. Van, amikor felfelé, de nagyon-nagyon sokszor lefelé, és most is lefelé szakította be. This was our breakthrough candle, this was our confirmation candle, and we fell. Ez volt a leszakított gyertya, ez pedig a hitelesítő gyertya. Let's see how much we fell from there. We fell 36%. So you És azonnal 36%-ot puff le. probably remember us covering this bear flag, and our target with the bear flag was this 18K. És itt van a kutya elásva. Hogyha ez a minta bejön, és követi azt, amit egy bear flag követ a piacon, akkor ennek a célára $18,000 bitcoin. Azért az nagyon kemény. Az nagyon durva. Okay, that's just taking a measured move. All right, that's not some prediction. That's just the facts and the charts are saying. Tehát ez nem egy jóslás, hogy 18-ig mondja, hogy le fog menni, hanem ennek a mintának gyakorlatilag ez a célára. If you use TA and you look at this and you measure the flagpole, this gives you a target to take profits as an investor, as a trader. Okay, this is just a simple chart pattern. The high majority of the time they play out to the downside. Tehát ez egy chart minta, amit az investorok vagy a traderek használnak inkább, és akkor nekik vannak ilyen célárai. I did mention I have some good news. All right, Említettem, hogy van jó is, amit tartogatok a tarsolyomban. I did mention I have something that will surprise you. I don't think you know what I'm about to say, but I do want to show you, in all honesty, it will surprise you a little bit, but it'll help you remain level-headed, so you won't get too excited. But I do want to mention, as I mentioned earlier in the episode, I started in the stock market when I was 16. I literally made every mistake you could. Tehát most arról beszél, hogy valami jót is tud adni, még nem mondta, hogy mit, 16 éves korától benne van a tehát a tőzsdében, és minden hibát elkövetett, amit lehet. Possibly make because of my ego. And over Az egója miatt. the past 20 years, I figured out how to dominate this game.
És az utóbbi 20 évben megtanulta, hogy uralja ezt a játékot. I condensed 20 years down into the most simple, easy to follow courses that have changed so many lives. And our És utána összegyűjtötte az összes tapasztalatát, ami nagyon sok életet megváltoztatott. courses have actually minted a lot of millionaires. And Nagyon sok milliómost mintelt, veretett, vagy készített, vagy hogy mondjam. you could be next. Our courses right now are on a big discount because the market has gotten destroyed. So go pick Tehát most van a legnagyobb, legolcsóbb, ahogy a piac összeomlott. up the courses now at cryptocrewuniversity.com. Ja, most értem már, mire megy. Tehát, hogy ezeket a kurzusait ajánlja, amit ő megcsinált, és akkor ugye ezt gondolom meg lehet vásárolni jó pénzért. Viszont én most nem csinálok neki jó reklámot, én nem ajánlom, hogy senki megvásárolja. Azért, mert most ha van pénzed, akkor bitcoint vegyél, ne kurzust vegyél. Ha mégis úgy gondolod, hogy téged érdekel, akkor nyugodtan vásárol meg, én biztos, hogy nem fogom. If you really want to take this game seriously and you really want financial freedom, this is what's going to change. Ezt most át is ugoltuk egy kicsit. Now, Azt mondja, ez a Gaussian Channel, ami itt kirajzolta kockába, hogy ez, igen, it's not that we're changing back to green. Keep in mind, when we change from red to green, that's when this turmoil is over. We have tehát amikor ez a Gauss csatorna, ami itt jön végig, amikor ez zöldből pirosba változott, akkor jönnek a hatalmas esések. A zűrzavar, pánik, félelem, minden. yet to do that. We're going to cover it right away when we do have that. Now, if we look back in history, anytime we've changed from red to green, you can see that's when the bear market. És ugyanúgy a medvepiac akkor fog véget érni, mikor ez a Gauss csatorna pirosból zöldbe változik, akkor véget ért a pánik, az esés, és újra indulunk felfelé, mint egy nyíl. Is over, and that's when we're going to have our next bull run. That's not the good news I'm going to share with you. The good news I'm going to share with you is this candle right here. All right? Amit meg akarok osztani veled, mert mondta, hogy valami jót is akar, ez a gyertya lett, ami itt felvásárolta a piac, és a tetején ott van egy kis kalapács. Ez egy nagyon jó dolgot jelez előre. This candle right here is a very beautiful candle for potentially the short term. Tehát a rövid távon ez egy nagyon jó előrejelző gyertya, mert valószínű, hogy esésünk, de egy rövid távú emelkedés simán benne van. This is a dragonfly doji. Now, Ez egy sárkány repülő doji, azt mondja. those of you who have been following our channel for a long time, you know that the gravestone doji is the one that's at the top of a rally that predicts the downfall, the end of a rally. This tries to predict the end of the downfall. This is a dragonfly, right? Tehát ez a dragonfly azt mutatja, hogy egy nagy esés után véget ér az esés, és egy emelkedés jöhet. So it says, this candle basically says, hey, we've been going down in prices, we're about to reverse and go back up. That's basically what this candle says. And it's on the 5 day, which has some legs. It's powerful. It's not a perfect dragonfly, because you want the body to be right at the top. We do have a Nem egy teljesen jó gyertya, mert annak azt mondja, még feljebb kéne lenni ennek a felső résznek teljesen. Az van egy teljes igazi dragonfly doji gyertya. little bit of wick. However, look at this long buying wick. What does that tell us? It means that Tehát ez egy hatalmas vásárlóerő volt, ami ezt visszahozta az árfolyamot ide. price dropped all the way down to 25K and it got bought up by a lot of people. All right? That tells us our momentum is heading up. So Tehát rengetegen felvásárolták, és ebben a pillanatban vásárlás erő mutatkozott a piacon. it tells us that in the coming weeks, do not be surprised if Bitcoin has a rally. Tehát ez a gyertya azt mutatja, ez a doji gyertya, Dragonfly doji, hogy a közeljövőben emelkedés várható a piacon, vagyis hogy ne lepődj meg, hogyha emelkedik a piac. Don't get overly excited, okay? Right? De ne bízz el magad, ez nem még az a reverse fordulás, amikor az egész piac megmozdul, hanem ez csak egy rövid távú emelkedésre lehet számítani.
Now, you know, price is at 29K or 28, whatever we are. But look, the reality is, yes, we could have a rally, but we have to close above 40K. We've got to close above. Tehát jöhet emelkedés, de 40 000 felett kell zárnunk. Ha nem zárunk, akkor valószínű, hogy megyünk tovább lefelé. Ez a lényeg. Above 40K for it to mean anything. And I'm just going to be honest. It's not likely we close above 40K. Ő őszinte lesz, és azt mondja, hogy véleménye az, hogy valószínűleg nem fogunk gyertyát zárni 40 felett. It's likely we may have a relief rally. It's likely that people will get very excited. It's likely that everyone's going to call that the bottom is in, and it's likely Bitcoin will surprise everybody. Yet. Itt a lényeg. Elindulunk felfelé, mindenki boldog lesz, hogy megtaláltuk az aljat, mindenki elkezd vásárolni, és a Bitcoin mindenkit meg fog lepni. Again, with another Újra. mega crash leg down. That's Hogy egy újabb, borzasztó nagy esés várható. the reality. I hate to be the bearer of bad news, but this is just the facts. All right. Nem szereti ezeket a rosszakat mondani, de sajnos ezt mutatja a chart. So stay level-headed and make non-emotional decisions. Look. Tehát légy észnél, és ne csinálj, ne vásárolj érzelemből azért, hogyha elindulunk felfelé. We're smack dab in the middle of the golden zone. If you Tehát ezt az egész esést itt egy aranyzónának nevezte el. close your eyes and buy here, 3 years from now, you're gonna look like a superhero. Don't try. Tehát ha ebbe az aranyzónába vásárolsz, igazából most mindegy, hogy most 26 vagy 28-nál, 3 év múlva biztos, hogy nagyon elégedett és szupersztár leszel. Try to make fast cash. Don't try to get a Lamborghini tomorrow. Don't try to throw the Hail Mary. Try to hit the home run. Success is a series of small wins. And a small win. Nem lesz holnapra Lamborghini, de a sikeresség az a kicsi győzelmeknek a sorozata. Win is buying some Bitcoin now and in 3 years looking back and saying, hey, this Steve guy, he knows what the hell he's talking about. Most megveszed a bitcoinodat, 3 év múlva visszanézel, és akkor meg fogod látni, hey, ez a Steve, mi a fenét is mondott? Hoppá! I'll see you right back here on the next video. You can pick up our courses if you wish at CryptoCrew University. Akkor ez a videó az ennyi volt, itt még erre bereklámozza a dolgait, aztán kész. Hát, mit is mondjak? Nagyon jó, ha megnéztük ezeket a 4 éves ciklusokat, és gyakorlatilag azt lehet mondani, hogy a Bitcoin teljesíti folyamatosan ezeket a ciklusokat, és nem jött még az el, mert volt, aki azt mondta, hogy már nem lesznek olyan nagy emelkedések, meg nem lesznek olyan nagy esések, már kisebb, nagyobb korrekciók lehetnek. Hát nem. Nem, borzasztóan nem. Iszonyú nagy emelkedések, és utána iszonyú nagy visszaesések vannak, és meg is mondom, hogy miért szerintem. Azért, mert az emberi pszichológia mindig ugyanúgy működik. Legyen az kisbefektetőről, legyen az nagybefektetőről, mindig ugyanúgy működik az emberi pszichológia. Mikor elindulunk felfelé, akkor jön ez a FOMO, hogy senki nem akar kimaradni belőle, mindenki vásárol és vásárol. És amikor elkezd csökkenni az árfolyam, akkor azt gondolják, hogy korrekció, még mindig jó, mindig jó. Amikor meg elkezdünk bezavarni, akkor mindenki bepánikol és mindenki alad. Ezért van az, hogy borzasztóan fel és borzasztóan le. Szerintem. Úgyhogy ez az elemzés, ez szerintem ez szuper volt ezt rekonstruálni a Steve által, főleg, hogy ő már januártól is azt mondta, hogy visszaesés jön, amikor mindenki elholt a szerencsétlent minden idiótának meg bolondnak, és ugye neki lett igaza, és most is azt mondja, hogy jöhet emelkedés, de még nem értük el az aljat. Úgyhogy én azt kívánom mindenkinek, hogy csak okosan, most nagyon jó a beszálló, ha van tartalékod 3 év múlva, biztos, hogy a belerakott pénzednek sokszorosát fogja érni. Úgyhogy ez a videó az ennyi volt, köszönöm szépen, hogy megnéztétek, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!